A tűzvédelmi diákok tűzvédelmet és vagyonvédelmet tanulnak, melyel később tovább tudnak tanulni. De mi a fenét csinálsz? Nem úgy volt, hogy kampányvideót csinálunk? Gyerünk le a pincébe, én azt mondom. Egyet értek. Szóval itt vagyunk a pincénél, és ha jól tudom, pont gyakorlat van. Szóval tartsatok velünk! Na szóval, pontosan gyakorlat van. A másodikosoknak tartsák jelen a gyakorlatot. Meg is figyelhetitek őket, hogyha lejöttök ide. Mindjárt kezdődik a gyakorlat. Melyik gyakorlat ez tanárok? Strong I believe when I close my eyes and count to 10. All I feel is the adrenaline, and when the pain begins to set, all I hear is long live the champion. Long live the champion. Call me names, call me reckless. Crash through like a storm. Filled with fury, I'm relentless. Like a Lassan szünet van. Ideje enni is valamit, mert ugye éhesen tanulni sem lehet. Iskolán közelében 5 pék és 3 üzlet is található. Na szóval, menjünk be matekulára, ha jól hallottam, itt vannak bent. Szép napot, tanár úr! Mi a helyzet? Mit tanulnak? Így bejövünk kopogás nélkül. Hát... Nos, amíg engem kiosztanak, Krisztián elmond nektek pár elég fontos dolgot. Jaj, mi a szövegem? A tűzvédelmi technikus szakon a diákok a tűzoltást és vagyonvédelmi tudást sajátítják el 4 éves időtartalomban. A szaktantárgyak mellett általános tantárgyak is vannak, amelyek jó alapot biztosítanak az esetleges továbbtanulásra. A tanulók gyakorlati oktatásban is részesülnek. A diploma megszerzése után szerteágazó munkalehetőségek vannak, egy tűzvédelmi technikus munka viszont létesíthet egy tűzoltóállomáson, állami szervekben, illetve olyan cégekben, ahol szükség van ilyen jellegű tudásra. Átmutatta a hajtás. Szóval itt van operatőrünk is, osztálytársunk Adrián. Adrián, hanyadikos vagy? 30-os. Mit gondolsz az iskoláról? Szeretek ide járni, lát érdekes dolgokat tanulni, új embereket megismerni, több barátot szerezni, a tanárok jók, megállítva. Szóval tudomásunkra jutott, hogy László az iskola után tovább akar menni más főiskolákra. Szóval szerintem te tudod, hogy milyen lehetőségek vannak a suli után. Hát erről a szakról szinte akármilyen főiskolára be lehet iratkozni. Ez olyan, mint egy gimnáziumi diploma, hasonló. Ezen a szakon a diákok megtanulják, hogy milyen módon lehet megakadályozni a tűz kialakulását, milyen fizikai és kémiai tulajdonságai vannak a gyúlékony anyagoknak, milyen tűzvédelmi intézkedéseket kell megvalósítani egyes épületekben, miért fontos a tűzvédelmi és egyéb törvények betartása. Hogyan állítható meg a tűz terjedése, mi az égéselmélet, milyen oltóanyagokat lehet használni bizonyos esetekben, milyen tűzoltási technikákat lehet alkalmazni. Miért válassza mindenki ezt a sulit? Hát, erre pontos választ nem tudok adni. Én személy szerint azért választottam, mert mindig is tűzoltó szerettem volna lenni. Itt volt ez az iskola, magyarul volt benne a szak, felszerelés is tök jó volt. Az utazással nem kellett bajlódnom, mert megoldotta az iskola. Külön azt is, aminek nagyon örülök, utólag. Megismertem egy rakás új embert, mindenfélét. Az tök jó volt, hogy ugyanaz a cél hajtotta őket, mint engemet. Szóval volt közös téma. És mindenek előtt el szeretném mondani, hogy ez nem munka, hanem hivatás. És aki nem szeretne tűzoltó lenni, annak azt tudom mondani, hogy ezzel a diplomával bármilyen munkát tudsz majd végezni. A döntés pedig rajtatok áll.